Puff. Tararatata. Tarara. Du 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 du. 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 Du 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 du. Ez majdnem olyan volt, mint a Trónok harcának a trailere, intrója. Na mindegy is. Szép jó reggelt, szép estét, szép délután. Hello, sziasztok, üdvözlöm a kicsiket és nagyokat. Ma egy személyes történetet hoztam nektek arról, hogy hogyan is váltam ennek a fantasztikus világnak a rajongójává. Bevallom, eleinte nehezen ültem neki. Például a Trónok harca első évadának első részét vagy 4-5-ször kellett újra kezdenem. Mire végre végignéztem az egész évadot, de aztán, ahogy a sorozat haladt előre, egyre inkább magával ragadott ez a fantasztikus világ. Ez az ármánykodás, szövegetés, ez az, ami így a hétköznapokban kiragadott és kikapcsolt. Emlékszem az utolsó évadok idején, már ahogy ugye elméletileg angol idő szerint, vagy hát ugye nálunk hajnali időben jött az új rész, és beállítottam az ébresztőt, hogy le ne maradjak róla. Így jutottunk el a mai témához is, ami nem más, mint a Sárkányok háza második évada, spoilermentes kibeszélés. Miután láttam a második évadot, tele vagyok érzelmekkel, érzésekkel, úgyhogy úgy gondoltam, leülök, és tiszta vizet öntök az összegányolt fehér lapra. Mint ahogy sokan mások az összefröcsögik, hogy nem lett jó ez az évad. Hát, most el kell mindenkit keserítsek. Nem a legjobb évad lett, azt akarom mondani. Nem lett rossz. Én csak annyit mondok. Nem lett rossz. Nem lett rossz, nem lett jó. Ott van. Szóval folytassuk tovább. Sokan mondják, hogy ez az évad nem lett jó. De szerintem hozta azt, amit ettől a fantasztikus világtól megszoktunk. Hatalmas fordulatok, meglepetések, karakterek mélyebb megismerése, vagy éppen eltávolodása, új karakterek felbukkanása, régiek eltűnése, és persze az események felvezetése. Hát sokan ugye panaszkodnak démonra, hogy milyen visszafogott lett, oda ment háremben, azt nem csinál semmit egész évadban. Csak gondoljatok bele, hogy háremnek van egy olyan természetes dolga, amit amúgy a sorozatban is mondanak. Ugye ott az a boszorkány, meg ott van a fa. Sőt, az egyik részben kaptunk egy olyan bevillanást, amire azt mondom, hogy hű, vagy hú. Szóval értem én sokaknak a rossz ízét, lehet így is mondani. Hát az első évadhoz képest démon, hát de mondjuk azt megszokhattuk volna, hogy az egyik évadban kiemelkedik a karakter, a következő évadban meg úgy eltűnik. Ugye ott vannak a Trónok harcából a Starkok, amikor volt egy évad, hogy egy évadig nem láttuk mondjuk. Az kis csaj nem jut eszembe a neve. Gyorsan akartam mondani. Ariel? John-t, azt mindig, Havas John is eltűnt, amikor elment a falra az egyik évadban, csak két részben volt. De voltak ilyenek, úgyhogy hát ilyen ez a világ. Szóval haladjunk is tovább. Ahogy a cím is sugallja, a Sárkányok házában a sárkányokon van a hangsúly,
És ebből bőven kaptunk is. Párbajokat is láthattunk, de a nagy csata végül elmaradt. Mert ugye mindenki azt marasztalta, hogy ott volt a jelenet, és csak a végét láttuk, hogy ott volt valami, de hogy mi, azt már nem mutatták. De amúgy meg volt harc, mert azt nem mondják, hogy nem volt, de volt. Csak de most fogom mondani, hogy de nem szabad elfelejteni, hogy ez a sorozat nem a csatákra koncentrál, mint mondjuk a Gyűrűk ura, vagy a Vikingek, amúgy igen, aki csatát akar látni, az nézzen Vikingeket, és mondjuk a Gyűrűk ura sorozat, és nem is tudom melyikre gondoljak, mert ugye a film sorozatban rengeteg a csata, azt újra kéne látnéznem, abba se volt igazán, ott is inkább a karakterek fejlődése, párbeszédeim volt a hangsúly. Na mindegy is, itt a trónért való ármánykodás, a karakterek susmorgása, cselszövések és szövetkezések állnak a középpontban. A trónok harcában csak az utolsó évadokban láthattunk sárkányokat, de itt már az elejétől fogva ők uralják a képernyőt. Szerintem ez az évad hozta azt, amit kellett, és ne legyenek túl nagy elvárásaink, hiszen a 8 rész, azaz 8 óra alatt nehéz mindent megmutatni ebből a hatalmas világból. Érdemes megjegyezni, hogy George R.R. Martin a Trónok harca világának megalkotója, és dicsérte a Sárkányok háza második évadát, külön kiemelte a rendezők és színészek munkáját, valamint az első epizódban feltűnő kutya szerepét, amit zseniálisnak nevezett. Bár Martin nem szereti, ha eltérnek a forrásanyagtól, ezúttal egyetértett azzal, hogy a kutya jelenléte emlékeztetett minket arra, hogy még a legrosszabb karakterek is képesek szeretni és szeretve lenni. Összefoglalva, Martin mindig figyel arra, hogy a sorozat nagyjából hű maradjon a könyveihez, és csak az ő engedélyével lehet jelentős változásokat eszközölni ebben a világban. Én pedig úgy gondolom, hogy ez az évad ismét bizonyította, miért is szeretjük annyira ezt a világot. És pont! Emberek, itt pont! Amúgy én erre az évadra a sárkányok amúgy nagyon húzzák ugye, hogy 10-ből 20-at adnék, de én is hiányoltam dolgokat, meg hát a sárkányokon volt a képi világ, de mondjuk nem láttunk városi képvilágot. Királyvár ott volt, mutatták, az mindig szép, jó. Hát, 10-ből 8-at adok, és nagyon várom a következő évadot. Ha tetszett ez a kibeszélő, vagy ilyen, hogy mondjam, vélemény, érzelmek a második évadról, akkor lájkold, vagy diszlájkold, nekem tök mindegy, amelyikre visz az egér, arra nyomj. Ne felejts el feliratkozni, és lesznek nem spoilermentes kibeszélők, lehet részenként is kitérünk, sőt, lehet, hogy nagyon részletesen kitérünk a sorozatokban dolgokra, ez rajtatok múlik. Kommentben írjátok meg, hogy csinálják a Sárkányok második évadának részletesebb kibeszélőt, térjünk ki karakterekre, meg a többi. Jövök más sorozatokkal is. Hopp, azt el is felejtettem mondani, hogy van olyan sorozat, aminek nem kell annyiszor nekiülni, mint például múltkor Cobra Kai 5. évadát, még nem láttam, most bepoltoltam, de úgy bepoltoltam, egy részt akartam megnézni,
egy éjszaka alatt, nem egy részlet, hanem egy évad, úgyhogy ilyen 9-10 óra fel elkezdtem, és hajnali 2-3-kor fejeztem be, úgyhogy mentem munkába. Úgyhogy lehet mondani, hogy nem jó, vagy nehezen állsz neki egy sorozatnak. Az első pár rész az általában vagy jó, vagy nem, de azokon túl vagy, lehet, hogy beszippant, lehet, hogy nem. Na mindegy, és engem ez a világ, ez így már, ez kész. Úgy vagyok vele, hogy a könyveket is hamarosan beszerzem, mert a kíváncsiság hajt. Még fiatal koromban a Harry Potter olvastam, úgyhogy igen, kíváncsi vagyok azért, az világ érdekel, úgyhogy köszi a megtekintést, írd meg te is a véleményedet ezzel az évaddal, írd meg, hogy te 10-ből mennyi pontot adnál a sorozatra, és további szép estét, délutánt, reggelt, napot, hello, sziasztok, pacsi!